Magila! Menjél be! Na, ez a hosszú vagy. Andi, gyere már ki te meg! Jó van, csodva. A vízbe belásott a labda, szóval most szedjük ki. Ja! Ja. Na látod, ez hogy bír menni? Tedd át a másik lábadat a másik oldalra. Kaki vagy Gyula elesett, beszóltál. Mit csinálsz? Megerőzteted magadat? Most is el. Fú, Gyula! Már gurulj labdám, te sintered! Menjél már, Gyula! Mole! Béna! El fog menni a labdát! Parázs, jessetek már érte! Én azért nem bírok menni, hogy... Baszki, én nem megyek. A patakba. Tényleg. Vigyázzál, hogy annyit szeretek. Megállt már, Mone! Vagy nem? Megvan, ezek a szalasznak a dicset. Na menjünk, már! Na vissza kell mennem. Figyelj, már! Ups, elsültem. Ajjaj. Bárbara! Autó! Mi van ott? Csak autó, tessék, Hanna. Itt van a telefonod. Na, innen. Ja. Hanna, vi krolli, Hanna. Dré, ta-da-da-da-da. De kameran van már mutat. Ott van a kutya. Kutyuska, na.